Sziasztok! Ebben a videóban a Nike GK Classicot fogom kicsomagolni, meg bemutatni. Ez nem tudom mi. Itt van a neve. Itt. Nike GK Classic. Hát akkor bontsuk ki. Ilyen. Ez felnőtt kesztyű. És hát nem tudom. 9-es az nem tudom minek számít. Na szóval, itt van. Ez az a Nike GK Classic. Itt is van egy Nike. Ja, meg itt is. Ezt nem is vettem észre. Itt is van egy. Na, fel is próbálom. Tudom, hogy nagy lesz, csak felpróbálom, hogy milyen. Biztos, hogy nagy hát. Jó. Tök jó. Nem tudom, hogy van benne valami. De jó. Az jó. Azt is tudom ajánlani. Ja, ezt is nagyon tudom ajánlani. Jó márka. Hát ja. Szóval ennyi lett volna. Iratkozzatok fel a csatornára. Nyomjatok egy lájkot. Sziasztok! Szép!